Na? Szavatok. Ne takard ki a kicsit. Ho-ho! Jaj, de aranyos. Cukkerek Adjál vagytok. már nekik valamit, Petinának. Értek enni? Igornak izél. De ezek nem eszik meg, mert bunkók amúgy. Tudod? Na? Jaj, hogy megért a pici, ilyen aranyos. Nem takarnák, nem takarod semmi. Jaj. Ez te vagy. A nagy elnyúl. Ja. Mindenki jön. Te figyelj már, hol van a szarvasnak az agancs? Helyesen. Ó, te neked leesel. Hello! Szervusz. Mehet meg, ez kamera. Beszélünk a kamerára. Oh. Na? Ezt megeszed? Na, tessék, gyere! Megeheted. De ne a kamerát, hülye vagy teljesen. Elüldözik amúgy. Aha. Mert most nincsen meg a szar, nem tudja megjönni. De nézd a kicsi milyen jó fej. Ja.